Az Osvágy gyűjtemény nem csak a 37 ezer darabos könyvtárból áll. A kulturális központban egy külön helyiségben állították ki a 14. századig visszavezethető család személyes tárgyait is. Így többek között az 1650-ben első Rákócival hadba vonuló és ott fogságba esett Osváth György bilincsét. A gyűjteményemnek az eredete a tulajdonképpen apám könyvtára, mely több ezres könyvtár volt, és ennek az alapján 30-40 éve gyűjtöttem 30 ezer kötetet, ez egy történelmi könyvtár, amelyhez jön még egy antik könyvtár, amely kb. 3 ezer kötetből áll, és 16-tól 18. századig bőr- és pergament kötésben magyar és idegen nyelven a magyar történelemről szól. A könyvtárban fellelhetők az Árpád kortól a rendszerváltásig szinte bármely periódust ismertető könyvek, amelyeket elektronikusan katalogizált formában tettek hozzáférhetővé az érdeklődők és a kutatók számára. Csenger városában egy olyan kulturális központot akarunk ezzel létrehozni, ezzel az Osváth adománnyal, ami idáig még nem volt. Tehát szeretnénk igazából Szatmárnak egy kulturális központja lenni, és ezzel a gyűjteménnyel, ami itt van mögöttünk ebben az épületben található, ezzel joggal mondhatjuk azt, hogy azzá is tudunk válni, hiszen a Párciumi Egyetemmel, valamint a Nyíregyházi Főiskolával tudtunk most már közös kapcsolatot kialakítani. Az Osváth gyűjtemény a nemzetközi kapcsolatok mellett a határközi magyar-magyar integrációt is elősegítheti, valamint a határ két oldalán élő magyar közösségek számára is egy fontos találkozási pont lehet, mondta el Csengerben a megnyitó ünnepségen a Párciumi Területi Kutatások Intézetének vezetője. Olyan tekintetben is kiemelném, és pénzben nem kifejezhető ez az új intézmény, hogy innentől kezdve intézményeket fog összekötni, tehát nyilván a tágabb régiónak a felsőoktatási intézményei, a Nyíregyházi Főiskola, de a Debreceni Egyetem is, és a Párciumi Keresztény Egyetem is mindenképpen igényt tarthat itteni adatszolgáltatásra, itteni kutatómunkára, illetve terveink szerint ez majd egy ilyen találkozó, kutató találkozási pont is lesz, konferenciákat, illetve workshopokat fogunk ide szervezni intézményközi jelleggel. A kulturális központ épülete korábban pártházként és rendőrségként is működött. A csengeri önkormányzat térítésmentesen kapta meg az ingatlant a kormánytól, hogy helyet biztosítsanak a nagyértékű gyűjteménynek.